Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytatódik a nagy kaland. Igazából őszintén megszólva nem vagyok benne 100%-osan biztos, hogy hol hagytuk abba. Complete-ba kell szerintem, mert az a baj, hogy ahogy nézem, össze-vissza van haigálva az összes küldi. Nem. Ja, valamit itt... Igen, megcsináltuk itt a Room of Requirement-be a cuclikat. Meg a Dicknek segítettünk. Igen, így már megvan. Beugrott. Egy pillanat és bele is csapunk a lovak közé. Jó. Még egy utolsó simítás. Ja, itt van. Kiváló. És akkor folytatódjon a kaland. Szóval elvileg feloldódott a főküldetés, úgyhogy megyünk is vissza a térképkamrába. Azaz mennék, hogyha most már engedi, előbb nem engedte. Nyitunk egy kis enci ücsit. Na és... Mondjuk nem tudom, hogy miért futkorászok, mint valami hülye, amikor oda is tudok teleportálni. Nem vagyok én fába szorult véreg. És itt is vagyunk. Megspóroltunk vele szerintem egy másfél percet. Szerintem a fig az itt fog elejérni az életét. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. Nem is tartja már meg az órákat It a is a fig, joy to have egész nap. such a student. It can be. There you are. Nem, én nem vagyok itt, egy dísznek. Tudod? I received your owl. I was Csak able to annak speak vagyok with itt. Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seems sincere, and Sirona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers.
Csak nekem tűnik Ranrock úgy, is hogy a searching for Ranrock meg a I feared as much. Lodgok az I've olyan heard an unusual amount of activity. Goblins and wizards, hasonló I surmise. csengése van a két When visiting névnek, my és nem arra portrait at my célzok, hogy a castle. két személyjegy is ugyanaz, de Rookwood Castle. My former residence, yes. That castle is Közük also van the location egymáshoz. of your next trial. hát I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. jó, hát I'm on my akkor way. indulunk is útnak. Best of luck. Köszi, papi. No time to waste. I'll meet Nem you állt at Rookwood szándékomba, te Castle. tartasz most is föl. Jó. Ennyi volt a küldi. Lehet, hogy még nem tudod betölteni a izé. Olyan gyorsan rányomtam, hogy még nem dobta be szerintem. I've always said that. Igen, itt is van. Mondom, csak várni kellett volna, csak türelmetlen voltam. Térkép. Hú. Ismeretlenbe megy? Ja, mondjuk annyira nem, mert itt pont voltunk. Így. Wonder who lives here. És akkor... Rossz gomb. Ezt a karikát levesszük. Mindig elfelejtem, hogy hol van. Zavarja a képet. Ilyen messze van? Nem baj, stílusosan oda megyünk. Imagine how inconvenient. És persze alukáljunk egyet, mert miért ne? Over here. Mondjuk nem tudom, hogy mondjuk este miért ne lehetne, vagy Professor Rookwood was right. napfelkelténél miért ne lehetne reggel megcsinálni a küldit. And Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Csapassuk neki, papi! Ray? I'd say we know who to leave at home minding the oven. Puty! You two seem ready for adventure. Absurd, isn't it? Na, a törpék! Jaj! Nem vettem észre, máshova figyeltem. Expúzó! Lootoljunk. Dobott valamit? Persze, hogy dobott. Elvileg egy jobb ruhát. Mindjárt megnézzük. Revelio. Mint ahogy nézem, ez üres.
akkor jöhet az 5 másodpercenkénti raviolizás. Jó, nagyon szép, de... Hopp! Bocsánat. Jó. Bukfenc, bukfenc. Pedig de. Nagyon jó. Papi, nagyon jó vagy. Végre jobb cuccokat ad, mint ami... Várjál. Kell egy Leviosa. Aha, csak... Jó, nem baszaksz. Ja, hogy nem tudok izét használni. Édes drága kenyér. Nem jó? Na, ugorj már föl, hát... Ezt most nem hiszem el. Persze, erre fel tud ugrani, de 2 centit már nem tudja megugrani. Hagyjál már. Jó. Rossz irányból ugrottunk. Átvezető. If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You Rendrok meg a the rok. carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the Ahelyett, power that I hogy beszélni hagyjuk őket, nem akarjuk megtámadni. Magic Csak... are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope Tudom to miért nem, wield, mert akkor vége lenne a történetnek, igen bring is. me the child. Hát... Fasza. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the Keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Revelio. Any special word you want me to pass on to you? Ja, Istenem. What are your thoughts? How nice of your stuff. Rossz a gomb, nagyon rossz a gomb. Várjál. Na. Te is kapsz egy ilyet. Ez mi? Ajaj. Nem, tudok jobbat is, ne aggódj. Az közel volt. Ojjjjjjjjjj. Nagyon jó helyre dobtad. Kiváló munka.
Ojaj! Nem jó. Töltsed már rózsaszín lilát. Az meg küldjed meg rám ezeket a vackokat. Ezt nem tudom. Egyszer akartam protégót használni, akkor is benéztem. Ó, nagyon jó. Kiváló munka. Jaj, még vannak ezek a zombik, fogadjunk. Nem? Nem tudom, mi volt ez. Revelio. Revelio. Ravioli. Még egy ravioli. Ja, fölvesszük az új hacukákat. Ha már dobálja a játék. Revelio. Ugyebár. Ott van a kövi. Ja, nincs elég hely. Nagyon jó. Akkor megyünk is. Ez már most jobb. Ez már most jobb. Ez meg nem tudjuk milyen. Mondjuk ezt eldestroyoljuk. Szemüveget nem kaptam. Nagyon jó ez a kalap. De azért eltüntetjük a fejünkről. És állat nem kaptunk, de azért megnézem, hogy másik, ami van, nem az gyengébb. Ami normális köpenyt adna, azt mondanám, hogy legyen, de... Nagyon jó, de... Maradnék a viktóriánus kori ruhánál. De mindent begyűjt? Nem hiszem, hogy mindent begyűjtöttünk volna. Ja, az a láda az... Gondoltam, hogy valami rosszabbat fog adni, mint ami van. Ezért nem várhatom el a játéktól, hogy állandóan csak jobb cuccokat dobáljon, mint ami van. Talán most már mindent begyűjtöttünk. Ezt az ajtót szerintem ezt nem lehet kinyitni? Nem. Jó. Gondolom az irány az adott. Másfelé nem nagyon lehet menni. Még tolunk egy ilyet. Ahogy itt maradjék valami. Revelio. Hát itt már semmi nincs. Jó, akkor... Akkor erre. Az... Az ki? Az a fig? Úgyhogy már. A fig az hogy ért oda hamarabb?
Revelio. Aha, ott a harmadik. Is there something with symbols on the walls? There is. I've seen symbols like these before. Nagyon I jó. need to find all of them, then cast them quickly in succession. Most szivatsz? Na jó. Az ott marad. Vissza se tudnék menni érte, vagy vissza tudok? Lehet vissza tudok, várjunk csak. Vissza tudok menni. Ha van rá lehetőség, miért is ne? Revelio. Hol volt az a nyomvat zsák? Itt van. Mi lett ilyen köd? Haló? Sejtelmessé vált ez a hely. Istenem, meg ne jegyünk már. Na, Goblin tracks. Rókút They're bácsi, a step ahead of us. bújj elő. Let's see where they lead. Revelio. Tuti valami boss fight lesz. Gyanús nekem ez a This hely. must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Jó kérdés, majd mindjárt kiderítjük, papi. Nyugi. Revelio. I heard Első something. és I was legfontosabb, hoping that was you. aludt. Beszél a festmény. Ja, az a csávó, várja már. Puty. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you think told that. Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, Pedig de. they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Más választásunk nem nagyon van, Just tell me where I need de to go. nem The fogok power you ilyennek stand to elidőzni, wield must elidőzni, úgyhogy first be menjünk. fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Hát ezt valahogy vártam, és erre számítottam, hogy nem leszek ilyen szerencsés, hogy
A Fig professzor jön velem végig. Jaj, ne. I would join you if I could. I shall Emlékszem, await amikor a your arrival. legutoljára ilyennel játszottam. Mármint... ilyen területen. Igen. A First Tile voltam, és az annak volt a legvégén a nagy boss, meg mit tudom én. Hajjaj. Revelio. Gondolom majd ugyanolyanra kell számítani, mint az volt. Hát először körülnézünk. Mi, hol, merre, hány méter. Mi? Aha! Most már csak oda kéne valahogy eljutnunk. Már értem. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. De nem biztos, hogy fel tudok ugrani. De. De ott még van egy izé. Egy ilyen, hogy is hívják? Azt valahogy ki kéne innen szedni. Aha. Jó, hát de az mondjuk az... De... De hogyha meg... Akkor meg itt nem az van. Na jó, mindegy. Nem érdekel, az ott marad. És én ezen nem fogok. Na. Mégiscsak át kell mennünk. És akkor így várjál csak. Accio. Wingardium Leviosa. Majdnem jó volt. Accio. Wingardium Leviosa. Oda föl kéne tenni a tetejére. Vagy csak maradjon itt? Ja, kiderítjük. Nem jó, akkor másik irány. Igen. Innen ne. Hát persze. Szóval a sáv volt ez. Persze, hogy is ne. És akkor, hogyha rá tudok küldeni egy Leviosa-t, akkor fellebegtetjük magunkat. Hát nem, ez így se jó. Vissza. Aha, így. Kiváló. Megint kapunyitás lesz? Revelio. Várja, itt mi van? Interesting.
Elég érdekes, de lehet, hogy nem tudom, ide fogja kinyitni a kaput. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Hát, ehhez pici-pici legényke vagyok. Ah, Istenem. Akkor megnézzük a többit. Csak van valami 60-as. 90, 90, 150, azt végképp nem adjuk. Na, itt a 60-as. Megérte, tényleg. Ó, ez a baj. Nem kell. Na. Hát ezt engedd el. Arra kell rájönnöm, hogy onnan hogy hozom át. Na, várja, nem jó helyen jöttem át. Nem, rossz felé megyek. Valahogy ki kéne nyitni? Nem. Ez mi az? Várj, ó, megvan. Gyere, gyere, gyere szépen. Ez az, nagyon jó. Puty. Átfordítjuk. És akkor átvisszük. Vagy ez így ennyi? Ez így ennyi. Nagyon jó. Ajjaj. Ajjaj. Szervusz, Pityu! Jaj, nem az Akio kell, a Makio kell. Ajaj! Makio, Makio! Au! De púzó! Rád küldünk egy ilyet, levágjuk a fejét, viszlát. Kiváló. Itt megint kapunyitás lesz.
believe I need to proceed to the left here, but how? Ne csak ide meg oda lehet forgatni? Pöppet baj. Akkor valamit itt kell mókolni. Revelio. Oh! Júj! Aha! Levioso. Accio. Guardian Leviosa. Nem tudom ezzel mit kell csinálni, de mindjárt kiderítjük. Lehet, hogy semmit. Amúgy. És ha itt átjövök, akkor ott semmi sincs. Járja? Nem. Ez most mi volt? Nagyon mondja magáét a Déni. Na mindegy, jó. Valamit elcs... Jaj! Ha! Tehát jövünk, belövünk egyet, és akkor meg is volnánk. Jó. Ezt nem tudom, ez a ugródeszka minek volt ott, de... nem jöttem rá. Még egy kapunyítás. Na, csak előtte itt meg kell küzdeni, ezekkel fogadjunk. Megint válthatunk át. Jó. Nincs több. Fasz nincs! Láthatatlan! Ja, várjál! Tűnjél el! Nem idevaló vagy. Hát... Hitting those marks readjusts the archways. Aha. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Aha. Eddig kiváló. Lejjebb. Aha! Nagyon jó.
Azaz, mozogjon az a szoba. Megint egy csata lesz, nem merem fogadni. De tányért elvihetem? Á, hallom! Hallom ám. Küldjed magad! Másik. Úgy. Viszlát. Jó, mindjárt kinyitom egy pillanat. Csak én még itt körül kell, hogy nézzek. Hol volt a... Revelio. Hát ne oda küld a Revelio, hát mi az? Levioszát. Na. Fordítsuk át. Ide megint ez kell. Ráküldünk egy ilyet. Szépen elkezd fordulni ez a vacak. Hát, jó helyre küldjed már! Szóval... Jó. Miért nem vagyok meglepve? Na. Viszlát. Úgyis rossz cuccot fogok kapni, úgyhogy tök mindegy, tehát... Nem! Meg vagyok lepve. De remélem ott nem, vagy ott kell még van. Nem hiszem, hogy ott kell bármi más csinálni. De azért megnézzük még egyszer. Semmi. Megnézzük, hogyha elkezd fordulni, akkor mi változik. Hát igazából csak a láda, úgyhogy ez lehet akkor csak ilyen lootolós logikai puzzle volt, semmi más. Hopp. Itt nem maradjon. Úgy érzem, hogy ez még fog kelleni erőteljesen. Szezámmag tárulj. Ott a bugi a lábába. Hát... Elrontotta. Ajjaj, boss fight szagot érzek. Oh. Nagyon jó, mert ahogy nézem, van olyan, akit látok, és van, akit nem. Úgyhogy... Bukfenc? Igen. Éreztem. Au! Au! De... Elmész az anyádba, vagy elmész az anyád?
De ne akkiózzunk, hát... Ajaj! Ajaj! Book fence. Jó, és akkor még egy van. Ez mit érez? Mit csinál? De most... Gondol egyet, azt átmegy? Hát hogy van ez? Hol a nagy boss? Hol a nagy boss? Csapd ki! Gyerünk! Jó van, tetyám, gyere! Ajaj, most vagyok bajba! Igen! Elbasztam! Oké? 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 Küldjük rá! Ezt kapd el, ne a náthát, hülye gyerek! Mondjuk azt nem tudom, minek küldtem rá, de... Fárad az új! Ezeket főzhetjük. Hát ne viccelj. Ajaj, book fence! Nagyon jó. Most basztam el. Fogadjunk, most fog jönni a kör. Szeva! Au! Korán nyomtam meg. Oké. Au! Ez fájt. Sprint! Book fence! De... Ezt hogy a faszba tudom kivédeni? Jó. A protégóval lemerem fogadni. Ja. Csak mondjuk a célzást nem kellett volna benyomni. Na, megdög lesz? Megdög lesz. Nem dög lesz meg. De megdög lesz. Azért mondom. Hát nehogy már étkörözzön a sólyon fölött. What a relief. Na.
nincsen ilyen portálos vízbassz. Na mindegy. Ez kb. Nagyjából ugyanaz volt, mint az előző egyébként, úgyhogy nem egészen tiszta, hogy... Jó, mielőtt még belenézünk a vizes tálba, megmosunk arcunkat, fölvesszük a lootot, amihez persze kell hely, mert miért lenne hely? Jó, azt kaptam, amire számítottam, egy rosszabb tárgyat. Revelio. Itt esetleg valami. Ez az a láda, amit már átkutattunk. Jó, akkor megmossuk arcocskánkat. Hajrá! Annyira jók voltunk a boss fight-ba, hogy egy könycseppet ejtett érte. Újabb storytelling. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. Oh. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Ez jó ötlet. Csak kérdezem. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Azt a... Jó, hát egy újabb kis részletet megtudtunk a történetből. Mármint az előzmény részéből. Egy pillanat és folytatjuk utunkat. Szóval... Where is the kijárat? Ezt ugyanúgy a izébe fogunk találni magunkat? Ja, ugyanúgy a térkép mi az? Kamera. You're back. And in one piece, no less. Hát, mit hittél? It is good to see you again.
Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this Mondjuk path. azt nem Thank you, egészen értem, Professor. hogyha ide I shall jutok keep vissza, the akkor second innen miért artifact nem safe, tudok as you've oda menni, advised. csak Good. másik Are you irányból. ready to move on? Nem állok I'm készen. ready Hát for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. majd kapjuk a harmadik emberkét. How do you do? I must say that I was not Rebekül. entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Oké. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Jó, Very hát well, Professor. információk tudatában leszek. Elmesélek mindent. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Addig te itt fogsz majd rostokolni, ahogy eddig tetted? Mi történik? Évszakváltás? Jön a Christmas? Wow. Nagyon karácsony lett. Na hát akkor megnézzük, hogy mi a következő lépcsőfok. Valószínűleg most megér... Mi? Mi a fasz? Natty told me about your run-in with the poachers. Mi a I have retek? some news about them as well. Can you meet me soon? Igen, Poppy, mindjárt. Szóval valószínűleg most megint rá fog kényszeríteni a játék, hogy főküldit nem csinálhatunk. Mert szintet kell hozzá lépni. Érdekesen lépcsőzöl. Nem ide akartam jönni. Miért ide jöttem? Ja, hogy nekem felfelé kellett volna mennem ahhoz, hogy kiussak a hálókörletből. I have been asked to teach you the exploding charm. Howvin? Ki ez a Howvin professzor? Én szerintem azzal még nem is találkoztam, ez valami új karakter lesz. Figyelj! Figyelj! Ja, még csak kinyitom. Bocsánat. Mindegy. Tök mindegy, úgysem fogom tudni kézbe venni a tárgyat. Az az igazság. Hopp. Megvan. Puty! Igen. Mi meglepő? Szóval... ezt a halászkalapkát, ezt elhajítjuk a... hát nem hajítjuk el a kukába. Nagyon jó. Mint valami... nem is tudom, milyen... manchesteri munkás gyerek. Olyan sapkája van most. Mindegy melyiket, már hárban ugyanott tartunk.
ezt meg leszedjük a fejünkről, mert... Na, végre valami erősebb cucc, nem pedig valami gyengébbet dob. Sáli-máli. És a kinézetét megváltoztatjuk. Sóval nyitunk egy quest táblázatot. Igen. Megmondtam, mi lesz. Nem baj. Jó. A popit keressük már meg, mert mivel egy jó kis állatmentős küldik vannak. Beszédikkel, de ahhoz 20-as szintűnek kéne lennem. De én ezt szerintem megcsináltam, és ebből szerintem egyet vagy kettőt már be is gyűjtöttem. Mondom én, hogy valamit nem mentett el a játék. Sebastian... De hol a Poppy, he? Azt mondja, hogy találkozzak vele minél hamarabb. Ezt nem is lehet vele találkozni. Na jó. Handy resource indeed. Beszél a levél. Együnk egy almát. Na jó, mindegy. Menjünk innen. Szóval... Ciao, ez nagyon idegesítő. Szóval hol vannak? Itt van a levelek. Hol van a pöppentyű? Poppy, itt van-e? Ez jó, csak... How can I find you? Ja, hogy... Aha! Itt van. Értem, tehát meg kéne csinálnom ezt a Fire and Ice-t, mielőtt találkozok Poppyval. Aha. Jó, hát... My studies, és... Melyik study? Mindegyik? Ami csak van. Ő ki? Hát ez nem tanár. A 100%. Ezek mellé küldik. Ez repülés, ez nem hiszem, hogy... Ez az a néni onnan a faluból, vagy honnan. Hát akkor... I need rescue a Diricole and giant purple toad with my knapsack. Jó, és azt mutatni fogja a térkép, hogy hova búbánatba kell mennem? Igen, nagyon jó. Hú, de vicces! Szóval... Világtérkép. Zöld tűz. Az zsa. What are you up to now? Kis dobozkát. Na nézzük. Varázs seprűnyél. Partvis.
Puty! És felnyomtuk magunknak. This could prove dangerous if I'm not careful. Dangerous? Nem hinném, de... Ó, ja, hogy így dangerous! Understand! Hopp! Úgy! És akkor van még a Giant Purple Toad. De kicsit messzebb van. Abandoned long ago, no doubt. Jaj, nem Merlin. Merlin genyó. Na jó, nézzük meg. Ja, hogy itt más is van. Na, hát jó. Begyűjtelek a táskámba, nem vigyázó. Jaj, nem jó gomb. És ebből 40-et kő. Hát jó. Na, basszus gitár. Csinálunk valami riffet mindjárt. Mit tüntessünk el? El kéne mennem a Rocksmithsbe. Eladni a vackokat. Megvizsgálni a ruhát, hogy milyen erősségű. A Room of Requirement-be. Már minden áron. Akkor legyen ez. Megérte teljes mértékben. Köszönöm szépen. Hopp. Az a problematika, hogy a zsákkal nem tudok varázsolni. Az vagy már Totalius. Nem arra akart. Ez meg. Ó, hogy a végre. Vagy már te egy productó. Ezt kapd el! Égé! Hopp! Na, mit tettem? Mesélj nekem. Hopp! Eltűnt, tyúkká változott. Már sok kárt nem fogsz okozni senkinek se, meg senkibe se. Biztos van itt valami, ami mozdítható. Azt meg elvisszük magunkkal. Jól látom, itt van egy ilyen varázskapu. Csak a lootot begyűjtjük. Astra hogy megyök fő? Ez kell, nekem lépcső, nem. Very interesting. Hogy megyek? Oda fő!
De néha ez olyan életképtelen az a karakter, hogy az valami nevetséges. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Revelio. Hol van még? Golyó. Tudom, hogy ott van 3 golyó, de azt is. Jó, és... Még több golyó? No? No golyó? Revelio. More golyó? This place has seen better days. Komolyan nem tudom. Én többet nem látok. Lehet én vagyok vak. Ja, ott van még 2. These Merlin trials won't get the best of me. Ez még könnyű. Ott van a Merlin. Na, valahogy jussunk fel, aztán megyünk a kifállapkáért beszerezni a tüfállapkával. Csak miként és hogyan? Mert tudja, hogy oda kell valahogy feljutni, de mert onnan át tudnék csak simán menni. Hát ezt most begyújtottuk, így már nem fogunk fázni. Ettől még nem oldódott meg probléma. Revelio. Menjek, kitaláljuk. Aha. Már érteni. Oké. Egyszerűbb. Általában mindig így szokott lenni, hogy egyszerűbb, mint gondolná az ember, hogy mi lesz a megfejtés. Itt mi van? Semmi? Nem, egy zsák. Zsák arany. Hopp. Köfi. Kivel kell megküzdeni? Paukakkal!
Kiváló. That's all. Pedig ott föl tudnék menni. Csak mondom. Csak hogyan és miként? Aha! Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! Leviosa! Ja, Istenem. Accio! Wingardium Leviosa! Még jó, hogy ilyen Assassin's Creed-ek vagyunk. Néha napján, mert van, amikor a 2 centit nem tudjuk megugrani. Hát ezt nem hiszem el. Jó, begyűjtjük azt a állatkát, azt elmegyünk tényleg most már a megfelelő helyre, mert ez így nagyon nem kóser. Add le! Ez most komoly? Ennyi? Ne kúrj föl! Na jó. Menjél már, hát Istenem, te! Jó, vagy ne! Ez lehet, hogy instant meghalt volna, na mindegy. Érdekes a táj, hogy így teljesen téli köntösbe került. Mondjuk itt elég zöld. De ezt csak én látom, úgyhogy megyek fölfelé. De mondom fölfelé. Tudod mi az, hogy fölfelé? Ha innen nézzük, minden havas. Vagy legalábbis valamennyire. Ezt elindulok lefelé. Ez beződő minden. Haló? Ami a rákolló? Újjúj! Van egy kis baj, nem nagyon megy az életereje le. De figyelj már, itt 20-as szintűek vannak, az hogy az anyámban van? Várjunk. Ajaj. Ez baj. A bukfenc az mindig jó.
Au, au, au! Jújjúj! A mocsárba vagyok. Anyu! Oké? Nem repül, hát ő nem. Egyel kevesebb. Au. Au. Aha. Au. Ez nem volt jó ötlet, úgy érzem. Nagyon nem jó ötlet. Hű, gyerekek! Nem jó! Ez nagyon nem jó, ez nagyon nem jó, ez nagyon nem jó. Puty! Hopp, ott van egy ilyen izé. Au, au, au. Így áll egyet. Ajaj. De annyian vannak, hogy egyszerűen nem tudok ennyivel elbánni. Csak egy van. Valahol itt volt. Megvan. Hú! Elfogyott az összes likőröm. Ez az. Revelio. Ez mi? Jaj, ne! Na jó. Jóságos ég. Revelio. Ott szerintem azok, amiket be kell gyűjteni. Oda sonfordálunk. Halló?
Halló? Incendio! Ja, de incendio, ó, hogy... Béka! Assignment's all finished. Kiváló. Szóval... Visszamegyünk a tanárnénihez, meg gondolom hozzá kell vinni ezeket az állatkákat. Igen. Nem oda megyünk, hanem... Yoda. Ideje meg Yodaja. Tök. Ja, hogy ő az a néni. Jaj, hát tegyen meg, de édes falacska. Hapci! Excellent work today. Class dismissed. Nem a Can't say I'm terribly fond of all the I take it you're ready to learn your... I completed your Néni, assignment, meghoztam Professor. a I'm ready rendelést. to learn Bombarda now. A vótfutár vagyok. This spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Hát nem fog fölrobbanni a kezembe, mert nem robbanóanyag. Tanárnéni. The exploding charm is highly volatile. Ja. Hús és pöc. Bombarda! Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Oké, azt hiszem ez volt az. Megnézzük. Try it on the pumpkins. Pumpkin? Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Az a baj, hogy... Textbook execution. Bravo. Tehát szerintem a bombardát azt ki tudjuk cserélni erre-ni. Nem, az a Confringo. Igen. És akkor ezt átrakjuk erre. Ez mit is csinál? A Glacius, ja, megfagyasztja. Ez talán hatásosabb és praktikusabb. Ezt a jelölést én szerintem kiszedem innen, mert az zavarni fog csak. Így, és akkor... Quest. És akkor már tudunk is menni megcsinálni ezt a kis főküldit, hogy utána a pöppentyűvel találkozzunk. Hova akarsz elvinni engem? Jézus Maris. Ide pottyantom magam, mert akkor a következő pontot fel tudom fedezni. És akkor megint egyel több fast travel ponton van. Ja igen, itt voltunk. De én ide nem akarok gyűnni. Elrepkedünk ittene a fák között.
castle. Must have been quite stately in its time. Majd a Castlehez majd eljövünk most. Egyelőre csak ezért jöttünk erre. Nope. Viszlát. Na szóval megint waitingelni kell. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Mindjárt. Egy pillanat. Egy pillanat és folytatjuk, csak innivalót kell hozni. Mert fogytám van sajnos. A folyadék bevitel pedig fontos, úgyhogy ja. Na szóval. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Hát... Secrets safe with me. That sounds suspicious. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Menjünk. Merre? Utasd az utat. A centaur. Tread carefully. Kentra úr. Mire vigyázzunk? An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true.
Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Nagyon jó. Erről ennyit. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Ja, Istenkém. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. Itt harmadik alkalommal én egyszer láttam őket, elég is volt. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is... Revelio. What is Csak héttel küzdöttem Not meg. entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Jó. Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Nem mentünk el a fránya Rocksmithbe, hogy eladjam a szarokat. Most megint ez lesz, mint eddig. Istenkém. Ajaj. Jaj. Olyan boldog vagyok én. Na végre valami jó cucc. Ne. Gyere már ki a vízből! Segítség! Beszorultam! Revelio. Még ez van itt Why egyedül. wouldn't they take their cages with them when they left? Kacsa. Várj, ott van még valami. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. Nagyon I kiittam a should tell poharat. Poppy about it. Anything interesting? Hát még hogy a viharban ne? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Hát nekem eddig se volt pozitív, meg How jó do érzésem. goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? 2 centivel előrébb járok a Poppinál, azt egyből csinálja a ribilliót. Nem jó gomb. Au. Au. Nehogy már. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Kell a ripéró.
Szóval... Gír. De jó. Revelio. De jó a dió. Picsilarigo. Hol a Ripero? Várjál, melyik volt az? Na, jó, hát nem így akartam, most már mindegy. Ez volt. Meg ez volt. Azt hiszem, ha jól emlékszem, ugye? Igen, a bombarda. Ez is ilyen óriás sátor lesz. Édes Istenem! Miért ver engem? Jó, hát hogyha már odaadta, akkor felvesszük. Figyeld meg! De csak ennyi szerencsém volt. Revelio. Na, menjünk be. Mert ugyebár erre várunk. Are those dragons? It's a dragon fighting ring. Nagyon jó. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word. Given how crowded it is here, how could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. There must be more dragons here. Merjenek az Poachers are emberek. far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Nem baj, megmentjük őket. Incendio. Confringo. Senki nem vett észre semmit. Revelio. Van valami begyűjthető cucc? Nope. Akkor megyünk tovább. Have you heard from your family? Has either of your brothers come out as well? Caborzo. Oh. Nagyon jó. Istenem, te! Ez a 10 méterenként valamit el kell pusztítanom című történet.
Így is jó. Revelio. Erre volt még valami? Nem. Kizárásos alapon más útirány nincs. Revelio. Figyeld! Hát most erről beszélek. Tök jó, hogy így szórja a lootot, meg mit tudom én tökre örülök neki, csak... Hogy verjem az anyját a falhoz, aki ezt kitalálta. Revelio. Megint? Erről beszélek, tehát... Jó, ez mondjuk most itt pont olyan cucc, ami erősebb, mint a mostani, de... Nem tudjuk felvenni, mert nem vagyunk olyan szintűek. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Mi? What's going on down there? Jaj, ne! He Szegénykém. must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Jó, megyünk le szépen. Nyomás. Meg kell menteni. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. És miért kell ilyen nagyon lassan sétálnunk? Hello, Hamura. Így-e? Tojós! Vigyázzunk rá. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Jó, csak összegyűjtjük itt a összegyűjthető dolgokat. Szerintem nem hagytam ki semmit, de... Ne az almával szórak. A pénz kell, nem az alma. Au! Nagyon jó. Nagyon jó. Gondoltam, hogy lesz itt még valami finomság.
túl egyszerű lett volna. Puty! Au, au, au. De levegőhöz azért hagysz hozzájutni levegőhöz? Te ne varázsoljál! Ajaj! Kuffenc! Á! Francba! Ó, van még. Nagyon jó vagy, Poppy. Oké, This may have been a bad idea. I suppose we'll nem find hiszem. out. Szerintem nekünk nincs félnivalónk, hiszen mi szabadítottuk ki. Protego! Csinálunk neki kiutat. Légy szabad! Mi meg fussunk kifelé, mert ránk borul az egész sátor. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Hát ja. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. Jó, engem az nem nagyon érdekel. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it.
Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Jó van. Majdnem 20-asok vagyunk. Mi a következő? Most nem ad főküldit, most ezekkel kéne foglalkozni valószínűleg. Flippendó. Kitesztelnem kellene a káposztát, a mandréket és a Venomous tentakulát egyszerre. Meg növesztenem kéne és learatnom ezt a fluxweedet. El kéne mennem megint a dogweed devcapbe. Mivel nincsenek meg a területguide-jaim, így kénytelen vagyok a térképet használni hozzá. Hát jó. Akkor nem tudom, első körben menjünk el az öreg lányhoz. És ha már Rocksmithbe megyünk, akkor ott el is adom gyorsan a dolgokat. Maga ott is van, mutatja. Meg itt is van valami. Ez egy másik küldi. Valószínűleg a másik az a öreg lányos. Sometimes it seems all Transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we'll discuss your progress thus far in the term. Vagy nem. Jó, bejelöljük, mert de jó felé mentem volna. Na mindegy. Pardon me? Might I ask a favor of you? Te ki vagy? Mellé küldi? Hello. Is there something I can help you with? How do you do? I'm Satirus Hogwarts, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. Mm-hmm. That's incredibly nice of you. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. But I've run out of the key ingredient, Booba-Tuba pus. Booba-Tubas do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. Yo. I can try and find some for you if I have the time. Marvelous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few Booba-Tubas, but they grow wild, so you'll have to look around. Okay. Majd ezt majd ezt most Our jegyeljük. classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Jó, most egyelőre megcsináljuk azt a küldit, amit én kitűztem magamnak. Ezt. Booba-Tubas. I hope it's worth the risk. Well, what say we show you some of what's available?
pillanat és folytatjuk is. 1 perc. You did away with all those dark wizards? Oh, I can't believe it. Szóval... Mandrake Seed... Oh, I'm always El fog menni a pénzem. Mindegy, ezt meg eladjuk. Ezt nem adjuk el. Ezt eladjuk. Ez mehet, ez nem mehet, ez nem mehet, ez mehet. Meg ez is mehet. És akkor igazából az erősebb cuccok, meg hát azok, amik... Hát azt mondhatja, hogy ez... You did away with all those dark wizards? Ja, nyugalom. Oh, I can't believe it. Nyugalom. Ez is gyengébb, úgyhogy kuka. Doors always open. You be sure to stop by soon. Elvileg mindenünk megvan. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Szóval... Először is felvesszük azt a ruhát, ami elvileg erősebb a mostaninál. De... Na várjunk, mit ír feladatnak? Várjunk. Három növényt kell egyszerre használni. Viszont a Venomus nincsen, meg Mandrakem sincsen, szóval azokat még így termesztenem kellene. Szóval visszamegyünk Roxfordba. Azt hiszem nekem
Ez kell. Nem. És a zöld ház. How nice to see you, my... I believe she has learned about some of what we've been up to. I am hoping she may be easier on me if you are there. Nettie. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Te ki vagy? Samantha? Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. The one I told you about after Charms class. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly. Nem, azt nem hiszem el. Turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. I'm so Ez sorry. borzalmas. That sounds like a trying situation. I'm glad you understand. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No compassion at all. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that weren't possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets. How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever. Especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? Nagyon más választás nincsen, úgyhogy... I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Jó van, majd... Thank you for your help. My family is indebted to you. Jó van, nyugalom, semmi gond. Ennek ellenére most nem ez a küldünk, úgyhogy... Csináljuk a növénytermesztést. Emtízzük, és mendréket növesztünk. Professor Garlic, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. Apologies, Professor. Perhaps later. Not to worry. I'll be here if you'd like to talk. Akkor lehet, hogy nem itt kell. Akkor viszont a Room of Requirement-be kéne mennem. Szerintem.
Nem a Potion Station kell, hanem a... Deke would like to talk with you when you have a moment. Jó, oké, This will Dick. be more useful when I have something to identify. Melyik is az? Várjunk, ez az? Igen. Herbology. Forgassuk el. Csinálunk még egyet. Az a baj, hogy szerintem a medium plant. Ó, hagyja. Oh. Jó, akkor azt hittem, hogy egyszerűbb lesz, mint gondoltam, de nem. Hogsmeade, here I come. Don't you fret, Biscuit. I shall sort something out. Meg valami sütit kell ellopni neki majd a másik Greetings. mellékküldőbe. Please, take your time looking about. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. No one can say I don't keep a stacked shelf. Talán most vissza. Ja, meglátjuk. Ettől féltem. Tudom feloldani a medium meg a large table-t. Lehet az egy másik küldi. Ez repülős, ez potionös, ez 20-as szintűnek kell lenni, ez Sebastian, ez a családos, beszéljünk Poppyval, ez a Family Frost, ez repülős, ez más.
Az baj. Ajaj. Új. Na jó. Szóval... Akkor megint vissza a nénihez. Hát ez kiváló munka. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hát mire végzek, föl kell a nap. Jó felé jövök? Jó felé jövök. It's a good thing we have all. Have a look around. I'll be with you in just a minute. Well, what say we show you some of what's available? Jézus, nem fogok tudni megint megvenni mindent. When a young one makes a wise purchase, I can tell you'll go far. Hát pont, hogy el is ment minden pénzem. Édes, drága, jó Istenem, miért baszol ki velem? Kecske! Kecske! Hova menjek már, hát? Vagy már te unicorn? Erre tudom elhagyni a várost. Engedjél már, hagyj menjek! Végre! Keresni kell valami enemit. És meg is van. Nem? De! Tolunk egy ilyet. Tolunk egy ilyet. Úgy. Nekem igazából semmit sem kell csinálnom. Annyi. És akkor most már csak egy ilyen Fluxweedet kell növesztenem. Megkapom a 20-as szintet? Nem kapom meg a 20-as szintet? Nyúljon meg a nyakad. Weasley néni nincs itt. Nincs időm, ne haragudj. Viszont, hogyha már a potion-os táblán megvan, akkor csináljunk ilyet. Egy pár darabot, mert úgy érzem, ez fog kelleni. Ez ilyen fogyó hiánycikk. Csinálunk egy párat. De ki kéne találnom, hogy a Fluxweedet hogyan tudom.
vagyok kíváncsi, mik vannak még itt. Tombs and Crossba kell mennem, és ott fel tudom oldani. A játék az szivat engem. Ide-oda küldözget a Hogsmeade-be. Azt hiszem ez az, ugye? Az. Ezt írhatta volna korábban is. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Na. Itt van valahol a bejárat mellett egyből. Csak az a baj, hogy nem lesz rá pénzem. Így igaz. Bár ezt el tudjuk adni. Ezzel egy kis zsetot megspórolunk, megszerzünk, de... Hát igen, ettől féltem. Putting table. 1000. Jaj, more! Miért szivat a játék? Jó, akkor kénytelenek vagyunk valami más küldibe belekezdeni. És sajnos ez így félbe marad. Istenem. Csináljuk meg ezt. Na, nyisd már meg a térképet, hát. Hova akar ez engem elvinni? Off on another adventure, are we? Repüljünk a madáron. Slow down now. There we go. Hopp, egy fa. Emelkedj! Emelkedj! Nagyon jó. Ajaj. Tessék vigyázni. Hova repülünk? Hát
Ide tedd le magad, Gyere szépen vissza. Ó, a fához menjek fő. Hello. Madame Tissot, hol tetszik lenni? A panoptikum. Hol akar ez engem felvinnie? Ez a izé pukkantós van? Where is the? Hanló. Hol a következő? Most... Én vak vagyok? Szerintem én vak vagyok. Van valahol kettő. De mi? Hát én tényleg nem tudom, hogy mi a péló van. Hon vannak a lufik? Ja. Jelzi már, jó van. Kiváló. Kiváló. Messzebbre nem tudtad elvinni volna. De húzd már föl! Húzd már föl! Ez hülye! Haló! Ott van egy Luffy, már látom. Gondolom az az egyik. Gyerünk, mert ez hülye. Állj meg, mondom állj meg. Ez hülye. Mondom állj meg! Na végre. Esküszöm, hogy ez hülye. Hát ez... Oké. Nagyon jó. És akkor most megyek vissza Oxfordba.
Gondolom én. Igen, a Madame Tussaudshoz. Oda jó lesz a lépcső aljához. Szóval... elmeséljük neki, hogy nagyon ügyesek voltunk. Ki tudtunk durrasztani 10 darab Welcome bufit. back. Have you finished your assignments? Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice our restore momentum. A charm, incidentally, created to stop Quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements. Úgy nie. És akkor most teszteljük is. Very good. I recommend That's it. Keep it up. Ez talán jobb, mint a fagyasztásos. Nem? Volt oda bent valami összegyűjthető? Field Guide papír. Revelio. Igen, van itt. Valahol itt nagyon... Itt van? Tuti benn van a fal túloldalán. Jó van. Újabb küldi? Megnézzük. Onájjal már rég találkoztunk, rég volt már vele óra, legyen az. Ez elvileg itt van fönn. Szóval szerintem... Legyen ez. Onnan csak nincs messze. Az aulából. How nice to see you, my young. Last of Us. Muzsika. You must try it. Ez mindenhol ott van ez a gyökér gyerek?
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. So frustrating. Jó helyre jövök én? Mert szerintem nem. De. Ironically, I didn't see ahead of time how bored I'd be in divination class. De. Ez bolond. Pókerezzük, vagy mi van? Hülye gyerek. Gyurcsok, megjósolja a jövőt? Kávés csésze. Nézd már! Megitta a kávém. Ez nagyon jó óra volt. Assignments were challenging enough for you. What do we have here? A demiguise. Na jó, van, itt is van egy majom. I've completed all of my tasks, Professor Onai. Very well done. Although I must admit, I did have Wakanda. something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come. What do you see in your own future? Nem tudom. Mondjuk a nem tudomot választom. I honestly don't know, Professor. At times, the future is murky to us all. As with rippling water, one must wait for things to settle before the reflection becomes clear. But this talk of tomorrow should not divert us from your present success. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things. Channel your magic towards your target. Descendo. You have it! Now, why not practice the new spell on the training dummy? És min próbáljon ki? Ja? Excellent. Ez még jobb, mint a lökős. Van valami összegyűjthető papír, hallom What do én. we have here? A demiguise. Nagyon jó. Megkaptam valami új ruhát is, ezt is fölöltjük magunkra. Egy sál. Jó. Jöhet a kövi.
Weasley professzornak küldi, hogy gyűjtsék össze papírokat. Van a Sebastian-ös küldi. Menjünk popizni. Hát... ez a sárkányos dolog, ez érdekel engem. Rocksmithbe kell menni? Nem. De... akkor hova? Tehát innen küld oda? Vagy én vagyok vak? Ja, csak én vagyok vak, jó van. Ja, tényleg a 3 partvisba nyílbe kell menni. Felmosó rongy. Hogsmeade, here I come. Egészségedre. Te is adsz küldit? Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine. Nagyon jó. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes. If you wouldn't mind. Jó. Very well. If I have time, I shall see Pillangókat követhetek, miért ne? Kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Nagyon örülök a találkozásnak, és kaptam még egy mellékküldit, de én maradnék a popis küldinél, úgyhogy fordulunk egy 180 fokot. The butterflies always seem to be on the fringes of the forbidden. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going.
I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Oké. Viszont mielőtt még oda megyünk, elvileg itt tudok lootolgatni. Ha jól emlékszem, ha csak ki nem nyitogattam már korábban, amire nem egészen emlékszem, szóval... De szerintem kinyitogattam, viszont az ajtót azt nem nyitottam ki, mert ahhoz Alahomóra kell, és azt nem olyan rég kaptam meg. Szóval... Igen. Alohomora. Valami nem jó. Hopp. Revelio. Először is egy papíros. Itt is van egy majom, nagyon jó. Hát ez egy nagyon kiváló szemüveg, úgy érzem. Tökéletes. Ennél jobb nem is lehetne. Én nem szeretnék magamból hülyét csinálni. Úgyhogy eltüntetjük. Jó, hát a makiért majd visszajövünk akkor. De kell hátrajönni a háznak a végébe. You'll see it was a mistake parting ways with me. Ő ki? Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business, just as we were getting started. Repül a háttérbe egy papír, ezt be kell Said I was gyűjteni. too volatile to work with. I'll show him volatile. That must have been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacula he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? I'll get the venomous tentacula for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, I just need that venomous tentacula. Csak most tudod, hogy én éppen nem ezzel akarok foglalkozni. Most hova lett a Poppy? Ó, édes drága kenyér. Eltűnt. Ennyi volt az a küldő, hogy beszélnem kellett volna csak vele? Jó, mindegy, akkor a professzor Weasley-s küldit csináljuk, mert most már bedobta, hogy az kell. Úgyhogy... Seems I need to find Mr. Lawley's cellar. Lawley-nak majd később segítünk.
nem jó. Ez kell. Hogy jutok le oda? Mondjuk onnan. Remélhetőleg. Ja, itt vagyunk. Liftezzünk egyet. So this is the underground harbor. Revelio. Kis pénzecske. Kis ruhácska. Egyszer. Várjál. Úgy kell, hogy ne lásson. Igen, ezek a szemesek, ezek nagyon jók egyébként. Nagyon sok pénzt adnak. Most vissza ki, hova? Várj, collect field guide from the book. Jó, vissza kell menni. Nem sieti el, az a lényeg. Mi ez? Revelio. Megvan. Várjál, That book Professor Weasley asked me to... Looking for the book Intermediate Transfiguration? Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of nem the lehetne Wizarding csak world. odadod azt a nyomvat None of the other könyvet, students azt will try it, mind no a matter ketten how many megyünk times I utunkra. ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. De figyelj már, ez egy könyvtár. Azért könyvtár, hogy bemész és elveszed azt a könyvet, ami bent van, nyilván. Ami nincs, azt nem tudod elvenni. De elveszed a könyvet, kikölcsönzöd, és ebben nem akadályozhat meg senki. Behívom a könyvtárosnőt, azt a kábarak. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in the game of Quidditch?
Correct. The slidget was first introduced to Quidditch in 1269 by Jó Elizabeth régóta and űzik. Arthur Brown. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Hát... Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned Eddig jó substance in vagyok. all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Hát biztos nem a Horcrux. Nem a végzeterekéi. The Founder's Relics. No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Tudom én, hát. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a team throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Fingom nincs. True. Actually, the answer was false. While polyjuice can be used to change things, Nem fogja odaadni a könyvet, én felkötöm magam. to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't Tartsd be meg giving you any more magadnak. easy questions either. Nekem nem The kő. next ones will be more difficult. Majd valaki más elkvízez veled. Mit szólsz hozzá? I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. Nagyon jó. I put the book back on the pedestal for you. Revelio will make quick work of this. Want to test your Jaj, de knowledge nem, on some more nem azért difficult jött, nem. I'm sorry. Nekem a papír kell, meg a könyv. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Na jó. Kigyűvünk. Felmegyünk. Lemegyünk. Átmegyünk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. There's the fountain. I'm getting closer. Sisa. I Veled meg mi van? Professor Weasley transfigured the book with all her test answers Hello, into Gareth. an owl to stop students from So, cheating. has your aunt been taking it a bit easier on you lately? Unfortunately, no. In fact, a few days ago, she gave me a detention. I was only testing a new recipe in a mostly empty classroom, and the fire was put out quick enough. Oh. You don't create anything worthwhile without setting a few things on fire. Agreed. Innovators like us are unappreciated in our time. Can't let the doubters sway me. When they taste my latest brew, they'll forget their criticisms and the fires. It'll be bigger than butterbeer. Oh, that gives me an idea. Better write it down. Best of luck to you. Kiváló. All of my relatives work at the nursery. Everyone. Bagolj! Ez igen. Settle down. Settle down. Jó van már. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it
Could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Pillangó! Beautifully done. Nagyon jó óra volt, köszönöm szépen. Bár csak minden óra ilyen sokáig tartott volna annak idején az iskolába. És akkor most a Weasley tanárnénit is át tudom varázsolni egy hordóvá? You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? No. Not at all. I'm fascinated by ghosts and food, and I was interested in learning more about the castle and the surrounding area. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Kiváló. Kipróbáljuk egyébként ezt is. Ez tök jó, már hordott. Something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Oké. Akkor lehet, hogy a Sebastian-ös küldikre ráfekszünk. Igen, és ráadásul meg is van a következő küldi, és kénytelenek leszünk ahhoz, hogy tovább haladhassunk a megszabott küldikre. Sebastian-nel kell találkozni. Be is jelöljük szépen, és... My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Oké. Csak beszélünk Nellyvel. You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Okay. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Okay. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Jó. Kapom én itt a küldetéseket, csak... Csak a fősztorira vagyok most rá
összpontosítva elsősorban. Rossz irány. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. De szerintem ez a beszélgetés is már lezajlott egyszer, de nem ment a játék, hogy én nem. Give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Cruciót tudom. Most Crucio, már. Correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Okay. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Revelio. Yep. Valami bányánál kell találkozni a Sebastiannal. De azt most nem engedi. Hol van az Amit?
Ja, hogy az a főküldi, ahhoz meg 22-esnek kell lennem. És ezzel se tudok semmit se kezdeni. Ó, hogy a... Ez 21 kell, ez meg 22. Jó, akkor csináljuk ezeket. Hova kell mennem? Ide is életettem volna, de nem tudom néha behatárolni, hogy hova akar engem dobni, meg hova nem. Ennyi erővel ide is jöhettem volna. Na, kezdjük akkor. You wanted to speak with me, mother? I had hoped Ez az anyja? Ja, persze, hát Onai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not Én kis meddle in the gazellám. affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Szóra sem érdemes. Ennyi? Nem is kapok érte semmi pontot, hogy beszéltünk? Ez kiváló. Ezeket a mellékcuccokat így kivizélem szerintem, mert
Itt is van egy. Past the high wing! High wing! Go! Nagyon jó. Past the river near the forest. I must be on the right track. I should investigate. De szerintem itt is voltam már. Na. Landolj már, hát. Magas szárny. Tudod mi az, hogy landing? Landing! Drága kenyér. Várja, melyik volt az? Ez volt az. Nem volt ez jó ötlet. Anyád, hogy van? Elég legyen most már. Na jó van, Poppy adminják küld itt megint. Ó, belebugolt a sziklába a loot. Na. Mondom, ott van a földbe belebugolva a loot. Revelio. This mentions in theory, and something about it being Bardolph's turn next. Az, amit kerestünk, az meg lett, de azért még én körülnéznék, hogy tudok kiútolni. An entry from Bardolph's journal. Tudom, hogy voltam már itt, hát nyitva van a táska. Szórakozik velem a játék. Salazar's Slytherin scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Sötétedik, szóval vissza kéne mennem a Roxfordba, hogy begyűjtsem azokat a majmokat.
Igaz, hogy van, amire nem is emlékszem. Azt tudom, hogy ott fönn a Netinek az anyjának a izébe, tornyába ott van. Istenem, te... Ranrock's loyalists are a menace. What can be done? I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his Ővele is már beszélt. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. Így lesz. We should not have to live in fear. This is our home. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. De hogy nem adok neked semmit, hagyjál már. One less human to worry about. One of Ranrock's camps. Exactly as Madame Think you're clever, don't you? Na, most volt elég. Someone's not quiet enough. I won't rest. Think you're clever, don't you? Na. You've one less follower, Ranrock. One camp down, one more to go. Várjál, mindjárt csak lootolunk. De nem sokára meg lesz a fő küldi. A lotgokos küldi. Ennyi? Nincs több loot. Akkor megyünk a másikhoz is. Ott is rendet csinálunk. One less human to worry about. You're so very weak. That student defeated our encampment in the tower. Baj van. I won't rest. Au. I won't rest.
De most vagyok bajba. Van még? Revelio. Itt is van valami. Majdnem visszatöltött az életerőt. Na, elvileg ki lett puceválva a hely. Madam Beaumont will be glad to hear that. Revelio. Ott is van loot. Ez mi volt? Kis állatkák. Revelio. Mondjuk nem a tyúkra gondoltam, itt valami másmilyen állat volt, a tyúk nem ad ki ilyen hangot. Jó, szerintem megvolnánk. Who lived here, I wonder? Seems a pleasant enough little place. I do miss the bustle of business. Poor customers, afraid to venture out. Madame Beaumont, I believe I have some news of your brother. Adolf? What do you know of my brother? Melyiket mondjam? I'm afraid he's joined the Ashwinders and has no interest in returning. What? No, this can't be. He was seeking their advice, that's all. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madame Beaumont. What more could I have done? Oh, Adolf! Hát, sajnos ez van. De... Adolf, my dear brother. Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? Milyen hangulatingadozásai vannak. It was harrowing, and they dug in their heels, but I managed. Oh, I wish my brother could have done what you did. Perhaps he'd still be with me now. I'm especially grateful. You did, for Bardolph, what I could not. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. I should be going now. Thank you. Thank you. Sincerely. Igen, most már feloldódott az a küldi, de... Egy pillanat.
Na. Szóval. Egyik küldetésünk feloldódott. Viszont most vannak érdekesnek tűnő küldieink. Van egy fő küldünk. Van a Sebastian-ös, és szerintem legyen az kezdésnek, aztán lehet, hogy a Popisat is megnézzük utána, mielőtt még belevágunk a lodgokos küldibe. Hova kell mennünk? Visszamegyünk a Hogwartsbe? Így bizám. Jaj, pardon. Menjünk odaja. Ott, ahogy nézem, ott valakivel tudunk beszélgetni, azzal beszélgetünk egyet. Én most a... hol vagyok? Itt valakit jelölt, akivel lehet beszélni. A Daedalian key. I wonder where it might lead me. Hát akkor majd lead-el legközelebb, mert én most ezzel nem fogok foglalkozni, az a helyzet. Itt van legfelül a illető, akivel beszélni tudunk. De nagyon fönn van. Hello there. Amit. Megvan az Amit. De ez nem az az ember, akivel tudunk beszélni, de... Akkor viszont az még lejjebb van. Ja, erre. De nagyon fönn vagyunk. Hol van már a beszélő ember? What are you up to now? Itt nem lehet senkivel se beszélni. Akkor még lejjebb van. Jézus Maris. Hun vagy már? Jézusom. Hát nem is létezik ennyi lépcső, ne idegeljél már ki. Ó, nem. Biztos, hogy nem fogunk most várja. Meg kell találnunk először is a... trófea... Vagy nem tudom melyik izébe van. Most meg kéne keresnünk a izét. Nem. Oh, az kell. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Hihetetlen. Na!
Tudom, hogy itt volt a mazsom. Mine now then, guys. Ez nagyon jó. Akkor a következő az... Beszélünk az Amittal. Csillagászkodunk egyet. Valószínűleg csak annyi a küldetésünk. Hú, bagoly! Azt a kurva, de nagy vagy! Meg közelről kicsit para. Hello there! Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Okay, akkor... Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Na, menjünk szépen. Hát én biztos nem fogok 1900 métert megtenni, de hülye vagy? Na, hát ez... Mondjam, hogy ez kiváló munka. Mondjuk még mindig inkább onnan, mint messzebbről. Nem, ezt hagyjuk a faszba. Nem akarok én most senkivel se viaskodni, az a helyzet. Viaskodni fogok én még eleget ebbe a játékba, úgy érzem, úgyhogy... Seprüm az szerintem valamit fejlődött, vagy én nem tudom, de... What do you have in store for me this time? Csak elszórjuk a magvakat. Megnézem, hogy mi a feladat. Nem találom a megoldást, úgyhogy... A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder,
He presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Most már belevágtunk. Majd utána akkor csináljuk a Sebastiant. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door, or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Na és most... Oké. The door is looking at us. Szezámtárulj, vagy valami. We need to break its line of sight somehow. Szóval... Revelio. Ezt feloldjuk azért. Safe travels, my young friends.
Érdekes. Fascinating. Lenne, hogy kellene, hogy legyen valami varázslat erre, hogy én így... Revelio. Bugol a zsák. Jó, szerintem akkor itt lehet most tartunk egy szünetet, és ugyaninnen folytatjuk. Úgyhogy most végre úgy érzem, hogy kezd a sztori beindulni, mert most volt egy eléggé ilyen állóvíz. De most hát, ha így újra fellendül a történet. Úgyhogy köszönöm, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, lájkolj és kommentelj. Ha pedig kíváncsi vagy a folytatásra, vagy más tartalmakra, iratkozz fel, és ne felejtsd el bekapcsolni a csengőt. Így mindig értesülj az új tartalmakról. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!